A kínai kaját sokan szeretik, de sokan óckodnak is tőle. A férjem sem akart kínai tenni, míg el nem készítettem itthon a saját verziómat. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma mézes-mázas szezámmagos csirkét fogok készíteni. Első lépésként egy nagyobb tálba számoljunk ki 6 púpos evőkanál lisztet. Adjunk hozzá 3 nem púpos, de nem is csapott evőkanál étkezési keményítőt. Ebbe mehet egy tojás, másfél kis kanál sütőpor, egy kis kanál só, egy evőkanál olaj, és annyi víz, hogy egy sűrű, de folyós tésztát kapjunk. A vizet részenként adjuk hozzá, míg el nem érjük a kívánt sűrűséget, nehogy túlhigítsuk. Ha csomómentesre kevertük és a sűrűsége is jó, akkor adjunk hozzá 1 kiló nagyobb kockákra vágott csirke mellett és forgassuk a tésztába. Egy serpenyőben közepes hőn forrósítsunk kb. 2 ujjnyi olajat, és hogyha már kellően forró, akkor egyesével potyogtassuk bele a tésztába forgatott húsikat. Pár perc elteltével, hogyha az aljuk megsült, akkor forgassuk meg őket és süssük a másik oldalukat is addig, amíg aranybarnák nem lesznek. Ezután szedjük őket papírtörlőre és itassuk le a felesleges zsíradékot, majd süssük ki a többi húsit is. Míg sül a maradék hús, addig elkészítjük a mázat. Kezdésnek egy tálba mérjünk ki 4 nagy evőkanál mézet. Ehhez adjunk 200 g ketchupot és keverjük el. Ízlés szerint adjunk hozzá őrölt csilit. Ha ti nem szeretitek, akkor nyugodtan kihagyhatjátok. Adjunk hozzá egy kis kanál szójaszószt, és azzal is keverjük el. Ízlés szerint sózzuk és borsozzuk. Végül pedig szórjunk bele 5-6 evőkanálnyi szezámmagot. Ha kisült az összes húsi, akkor vegyük ki alóluk a papírtörlőt és borítsuk rájuk a mázat, majd alaposan keverjük el, hogy a máz mindenhol befedje a húsokat.
Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!